a kőműves fia. Nagyon kérlek, segíts rajtam, csíksomjói szűzanya. Gyermekkoromban nagyanyám, mikor megtért egy templomotból a búcsúról, mézes kalács szívvel, búcsú fiával, cukorhalakkal, zsebkendőjét ott lábathoz érintette, és azzal törült meg, hogyha betegek voltunk, ha hűlés vagy bármilyen orvul belülről támadó rosszulét, heven fájdalom kerülgetett. És mindig megsegítettél Jézusnak anyja szűzanya, a tőled pünköskor hozott búcsú Mária verelték kendő kigyógyított az összes betegségekből. Sárgaság, hideglás, szembaj nagyanya imáival együtt azon mód jó messze elkerült minket, meg annyi gyermeki esztendőkön által. És te megóftad az életem, hogy felnövén majd fél száz esztendőket így megérjek háladatlanul, csak alig gondolva tereját Bajban vagyok, látod, és hozzád az üres templomba, elét térdeplek, halkan imáimat mormolom, hogy megsegíts háládatlan gyermeket, hosszú hónapok alatt megtört és hozzád megtért felnőttet, mert iszonyatos betegség ólálkodik körülöttem, a testemet nyaldossa lángoló nyelvével, kóstolgat, mint áldozatát fenevad, és én riadtan pislogok körbe, várom a megmentő kendőt, de nincs nagyanyám, aki homlokom letörülte, és körbe a sújtó félelem, a bizonytalanság rettentő, mardosó hullámverése. Úgy térdelek előtted, mint 40 évvel ezelőtt minisztráláskor, az oltár mellett, mi alatt a pap hozzád fohászkodik, vagy szent Fiat testét mutatja felép a vasárnapi népnek, Jézus vérét kortyolja és én hű gyermeki szolga csengetyűt rázom hűségesen, mielőtt magukhoz veszik az érettünk megtöretett testét sorban jövő bácsikák, nénikék. Szépen könyörgök, csíksomjai szűzanyja, segíts rajtam, mert még soha nem voltam ilyen nagy bajban, hogy az élet delin, tele bőröndökkel, megrakottan, alig kamasz gyermekekkel kellé, kelljen torpannom, hogy a kóra rettentő betegség lekötőzhet tehetetlenné, megtörté, kiszolgáltatottá tehet, ki nem ura már a testének, csak a lélek pislákoljon benne aprón takaréklángon, mint gyertyapici lángja. Segíts meg, kérek anya, úgy szeretnék még gyermekeimmel hegyek és völgyek, dúslankák, sűrű erdőségek a környező vidékölén járni, gombászni, gyógynövényért, vagy csak úgy kedvünkre kószálni, menni örömmel, kicsi családommal a hegyre, felvölgy bele, és elpihenni, ha jön az éj, a csillagok alatt este. Segíts, te már mindent tudsz, azt is tudottál, hogy biztos segítesz, e míg én itt műszerek és orvosok kényekedvének kiszolgáltatva hánykolódom mélységek és magasságok között bizonytalanul. Csak egy jelet adj, és benne nyugalmamat megtalálom, csak egy jelet, mint alagút végén a fényt, és ki eddig annyi mindent kipróbáltam, s nem segített semmi, te meg tudsz segíteni, te visszahozhatod még a tűhegynyi reményt, a lélek jó nyugalmát, hogy végre visszakapjam. Mert azt is tudod, hogy mennyi kínra szántál, és kínok közt is higgyek abban a csöpreményben, hogy meggyógyulok hamar, s nem ágyban, falak közt élek egymagam, betegség szíjaival lekötözve egykor oly fürge izmaim. Tudod te, mit ér az élet, és azt is, hogyha így kell élni, akkor nem is olyan nagy dolog a halál.